Tényleg nem lehet hozzányúlni az AI által fejlesztett kódokhoz? Nem lehet továbbfejleszteni, új funkciót hozzárakni azokhoz a webalkalmazásokhoz, amit AI-jal készítettek? Ezt igyekszem ma megcáfolni, és megmutatom, hogy én hogy csinálom ezt a fejlesztések során. Tartsatok velem, vágjunk is bele! Sziasztok! Ismét eltelt egy hét, és arra gondoltam, hogy egy olyan témát hozok elő, amivel sokszor találkozom én is, részben kommentekben, részben pedig ilyen megjegyzésekben, akár fejlesztők által, akár úgy, amikor elmegyek egy-egy cégnél előadni, és ott mondjuk felmerül ez a kérdés, hogy jó, hogy lehet nagyon sok mindent vibe-kódolni, gyorsan megvalósítani AI eszközök segítségével, de hogy oké, de az a kód az utána milyen lesz? Hogy ahhoz hozzá lehet nyúlni? Lehet továbbfejleszteni ezeket? Vagy ez úgy megreked azon a ponton, amire elkészült, jóváhagyták, és ennyi? Ha már ki van rakva a productionbe, azaz már elérik az emberek, akkor nem lehet hozzá nyúlni. És erre hadd mutassak nektek egy-két példát, hogy én hogyan szoktam ezt kivitelezni, hogyan szoktam ezt megoldani, mert hogy igenis hozzá lehet nyúlni a kódokhoz. Igen, nem lesz nagy meglepetés, ugyanúgy AI eszközök segítségével. Szóval a mai videóban ezt fogom megmutatni, és akkor vágjunk is bele. A screen, amit most láthattok, a Claude Code megújult kinézete, aki még nem találkozott vele, vagy nem láttak előző videómban, amikor ezt bemutattam, akkor ez most már így néz ki. Nagyon sokat fejlődött azóta, mióta bemutattam, mert meghallgatták azokat a hibákat, illetve visszajelzéseket, amiket kaptak ennek kapcsán. Mert hogy oké, hogy szebb lett, oké, hogy most már nem egy ilyen terminálos ablakba kell dolgozzunk, de azért voltak problémák, nem tudom mennyire emlékeztek, például így rászaladt, így átlátszóan rányílt a menü például alatta lévő írásra. Na, ezeket kijavították, és itt csomó minden bekerült itt az almenübe. Látjátok, akkor itt nagyon-nagyon sok minden itt van. Egyrészt itt lettek különböző parancsok is, most már így láthatóan. Itt a pluginokat lehet menedzselni, lehet ugye az MCP-ket menedzselni innen, és a többi. Ami viszont fontos, hogy amikor azt látjátok, hogy itt mellette ilyen kis ikon van, akkor ez azt jelenti, hogy olyankor a terminálos típusú Claude Code nyílik meg az IDE-tekben, azaz, amiben éppen használjátok, nálam ugye itt a kurzorban, mert hogy igen, ezt elfelejtettem mondani, ez a kinézet, ez a különböző ilyen IDE-kbe berakott ilyen kiegészítőként rakjátok fel a Claude Code-ot, akkor láthatjátok így. Na de hogy néz ez ki? Tehát például az MCP-k menedzselése az úgy néz ki, hogy feldobja ugye ezt az üzenetet, hogy akkor a terminálos verzióban fogja nekem megnyitni, ezt én bezárom, és már itt láthatjátok, hogy ez a korábbi kinézet, ez az eredeti kinézete a Claude Code-nak, egy bizonyos terminálos verzió. Na, megnézzük, hogy milyen MCP-k vannak telepítve, és akkor láthatjátok, hogy itt nekem ebben a projektben 3 MCP, ezt már megszokhattátok, sokat meséltem. Kontextszét, dokumentáció miatt, Playwright, ugye a tesztelés miatt, hogy ami így végigkattingatja a frontendet, és a Supabase, amivel meg ugye az adatbázis backendet, illetve az ilyen edge functionokat tudom menedzselni. Szóval igen, ezek vannak nekem bekapcsolva, ezek az MCP-k, és látjátok, mindegyik connected állapotban van, tehát tök jól működik. Itt tudnék hozzáadni új MCP-t, és itt tudok a terminálos verziónál mondjuk akár egy autentikációt, vagy egyebet végrehajtani, valami nem működne. Ugye ez azért jó, mert most itt megosztott screenen láthatjátok, ugye az új kinézet, a már ilyen megújított UI-os kinézet, ott pedig, hogyha azt mondjátok, hogy MCP, akkor ott ugye csak egy státuszt láttok, és ott láthatjátok ugye ezeket a bekötött eszközöket, hogy milyen státuszban vannak, connectedben van mind, úgyhogy ez így mind rendben van. Szóval egyrészt ezt akartam megmutatni, hogy ez például nagyon sokat javult, és amúgy még a Claude kapcsán elég sok minden érkezett, ugye van már gyorsabb, kisebb modell a Haiku személyében, illetve ugye eddig is volt, csak a Haikuból is hoztak ki egy új verziót, ez így pontos, a 4.5-öt, illetve ugye ami még nagy változás, hogy a Claude Code elérhetővé vált webes környezetben is, azaz egyszerűen weboldalon keresztül is lehet használni, itt már mutatom is nektek. Én néhány dolgot már így csináltam meg velem, majd ezzel kapcsolatban is elmondom a tapasztalatokat, de az a szép, hogy ezt nem így itt a gépen, hanem a telefonomon. Mert hogy a webes megjelenése a Claude Code-nak az azt jelenti, hogy nem csak gépen lehet használni, hanem lehet használni abszolút telefonon keresztül, és a telefonos Claude applikációban van egy kód menüpont, megnyit egy Claude kódot webesen, és úgy lehet használni. El fogom mesélni majd ennek a
az ezzel kapcsolatos tapasztalataimat. Na, de akkor vágjunk bele, csináljunk meg egy fejlesztést így egy meglévő alkalmazásba, és akkor először megmutatom, hogy mi is ez, ami már egyébként publikálva van, elérhető. Ez egy nagyon szűk körben jelenleg, hiszen ezt konkrétan egy partnerrel, akivel együtt működöm, neki készítettem, az ő segítségükre készítettem, illetve a saját webshopom, ugye, amit most már elkezdek egyre inkább feltölteni tartalommal, a korábbi videóban fejlesztettem le a Hostinger Horizonsban, szóval ugye ezt a webshopot szeretném majd jó minőségű képekkel feltölteni, és ehhez szükség volt egy jó kis eszközre, amiben nagyon-nagyon sok minden lesz, mert hogy az elmúlt hónapokban egy csomószor volt olyan, hogy nekem is szükségem volt különböző generált képekre. Nagyon-nagyon jó modellek vannak már, a Nano Banana, Seedream, amit én alapvetően használni szoktam, és igen, tök jó a különböző szolgáltatók, ugye a Hixfield oldalán például, hogy ott van egy csomó modell, én is egyébként nagyon sokszor ugye Hixfieldet használtam, meg használom a mai napig, de amikor így meséltem ennek a partnerünknek is például arról, hogy jó, de hát akkor regisztrálj itt, tölts fel egyenleget ott, vegyél kreditet amott, és egyébként meg ezt használd el, meg amúgy videót is tudsz generálni, meg képet ott, de hogy egyébként, hogyha ezzel akarsz dolgozni, akkor így, meg így csináld, és akkor ilyen nagyon bonyolult dolgok jöttek ki. Ahhoz képest rájöttem, hogy egyébként én is inkább azt igényelném, hogyha vannak egyes folyamataim, akkor miért nincsen arra optimalizált mondjuk generálási folyamat. És én ezt kezdtem el először magamnak összerakni, aztán rájöttem, hogy hát ebben sokkal több van. Ennek a üzleti partneremnek is majd át fogom adni, pont ma voltam náluk, és már meg is mutattam. Úgyhogy ez már egy éles berakott dolog, ahol arról van szó, hogy beraktam egy általam kurált modell gyűjteményt, képnél nem titok, ez a kettő van benne, Nano Banana, Seedream, videónál ott egy kicsit bővebb lesz majd a kör, de hogy ott a videókat is be fogom rakni, és használat alapon lehet használni ezeket a modelleket ezen a felületen. Impulzus Studio lett az oldal neve, a weboldal egyébként impulzus.studio, és hát igen, itt ezeket a modelleket egy feltöltött egyenlegből szépen lehet használni, lehet képeket generálni most első körben, és majd meg fog jelenni, látjátok itt már ez az én dashboardom, amit nem látnak a most regisztráló felhasználók, csak én, mint admin. Lesz ugye videógenerálás, sőt még szöveggenerálásban is gondolkodom. Amiben más mondjuk egy Hixfieldhez képest, hogy itt nem csak arról van szó, bár olyan is van, hogy egyszerűen generálsz egy képet, mondjuk néhány referenciakép alapján, kiválasztott modellel, meg hozzá néhány haladó beállítással, hanem például van fölépítve egy olyan folyamat, ahol egy termékbranding folyamat van, azaz feltöltesz például egy termékfotót, feltöltesz egy logót, meghatározott, hogy hova legyen rátéve, nem, hát meg is mutatom ezt a folyamatot, tehát ez úgy néz ki, hogy itt van egy hangszóró, legyen mondjuk ez a kép róla, ez a termékfotó, ugye ezt már ismerhetitek, mert ezt már én is kiraktam a saját oldalamra. Ugye van egy logóm, amit egyre inkább elkezdtem használni, ugye itt ennél az oldalnál is ezt használtok, ami az a vicces, hogy ez egy poénból indult, hiszen hát ezt csak úgy csináltam, nem is tudom már melyikkel, lehet, hogy még ezt a ChatGPT képgenerátorra, és azóta ez így rajtam ragadt, úgyhogy most ezt használom. Ugye itt ki lehet választani, hogy mondjuk legyen egy lézergravírozás, mint technológia, és ugye oda fog kerülni, ez egy ilyen előnézet, és le lehet generáltatni ezt a brandelt terméket. És ugye ezen a folyamaton viszi végig ez az alkalmazás, hogy legyen meg akkor itt egy brandelt termékünk, és ha minden jól megy, akkor ez mindjárt meg is születik. Itt a Nano Banana modell van használva. Ennek az az oka, hogy az volt a tapasztalatom, hogy a Seedream logó elhelyezésben nagyon nem teljesített jól, úgyhogy gondoltam, inkább így rakjuk rá. Látjátok, tök jól rápakolta oda a logót, és egész ilyen, még a technológiát is egész jól hozta. Lehetne még pár szó újra generálni, hogy még pontosabb legyen, de most ebben nem megyek bele. És ugye utána van még egy utolsó szitu, hogy a terméket, az így fellogozott terméket mondjuk egy jelenetbe is be lehet tenni, hogy adtam egy ilyen jelenetet, legyen ez egy komódon elhelyezve, egy nappaliban, mert emberek szórakozzanak, kicsit elmosódottan, és ugye a nappali fényben ússzon a nappalink. Itt lehet választani, ugye, ahogy mondtam már, modellt, maradjunk a Nano Banánánál, lehet választani különböző minőségeket, és le lehet generálni egy ilyen fotót, és mindjárt meglátjuk, hogy ez hogyan néz ki. Jó,
Hát itt van, ugye pont a nézeten kicsit változtatott, ezért a logóm nem látszik rajta, párszor lehetne még itt generáltatni újra, de tök jól néz ki, és hát nem komódra került, hanem egy kis asztalra, szóval ja, nem mindent hozott a Nano Banana, maradjunk ennyiben, de hogy alapvetően ugye az a jó benne, hogy 20 forint egy ilyen generálás, tehát lehet 4-et, 5-öt, 6-ot, 10-et, és előbb-utóbb egyébként egész jól azt fogjátok kapni, amit akartok. De ez egyébként az általános tapasztalatom, és ugye itt amit még beraktam, hogy egy nagy problémája a Nano Banana generált képeknek, hogy nem túl nagyok, ezért, hogyha megtaláltátok az ideális fotót, amire szükségetek van, akkor én beraktam egy felskálázást, ez egy másik modell, ami elintézi, hogy fel legyen skálázva. Kétszeres dupla méretre, ugye ez ilyen 2000x pixel x 2000x pixel, pontos számot nem is tudom, illetve a négyszeresnél pedig ugye 4K-sra húzza föl, szóval több mint 4000 pixeles lesz akkor egy oldalam, tehát az meg aztán pláne nagyon jó minőség, és akkor úgy fel lehet skálázni. Ezt most nem futtatom le, de hogy ez így működik ilyen egyszerűen ez a fajta generálás. Szóval erről szól az oldal, így lesz majd videógenerálás is, illetve itt még lesz egyéb célvarázsló. Itt meg akarom csinálni nekem a thumbnail kép generálás például mindig macera, és azt mindig ilyen több eszközzel csinálom, le akarom egyszerűsíteni, és akkor majd itt akarok thumbnail képeket csinálni például YouTube videóimhoz. Szóval erről szól ez az oldal. Ez, ahogy mondtam, ez éles, bár itt most a lokál verzióját látjátok, de hogyha fölmentek az impulzus.studio oldalra, akkor egyébként ott már élesben is láthatjátok ezt az alkalmazást. Na most, innentől kezdve, ha én valamibe belenyúlok, akkor ugye itt az élesben nyúlok bele, szóval ez nem biztos, hogy érdemes lenne rögtön így fejleszteni, ezért én a fejlesztést mindig lokálban szoktam csinálni, ez az a gépemen, vagy pedig, ha telefonon fejlesztem tovább, majd ezt is meg fogom mutatni, akkor hogy. Ami viszont fontos, hogy sosem rakom rögtön föl a GitHubon ugye a main branch-re, a main ugye az, ami az én production branch-em, azaz ott van a éles szolgáltatásom, szóval oda soha nem szabad felrakni, csak akkor, amikor már jó, mert ugye nekem úgy van beállítva, és erről már egy korábbi videóban meséltem, hogy az éles oldalról rögtön megy a deploy, azaz rögtön kikerül a netre, olyan szempontból, hogy akkor onnantól az van befrissítve, és azt látják a felhasználók. Ezt meg nem érdemes fejlesztési folyamat közben csinálni. Szóval ez általában ezért van az, hogy lokálban dolgozom. Most én egy olyan dolgot akarok berakni, hogy itt van most egy admin dashboard, van már pár felhasználó benne, ugye azokat lehet látni, vannak felhasználók, akiket lehet kezelni, de például a rendszerbeállítások alatt még nincs semmi. Ezt fogom most kiviteleztetni vele, hogy ez készüljön el. Jó, ezt nagyon-nagyon egyszerűen teszem, egyszerűen megkérem rá, hogy egy kicsit összetett feladatot adtam neki, mert hogy ugye most úgy működik az oldal, hogy valaki regisztrál, akkor kap egy kezdő pakkot a kreditekből, egyébként egy kredit 1 forint, nem gondoltam túl, szerintem ez a korrektebb. Nekem egy picit abból elegem lett, amikor ilyen különböző oldalakat használtam, hogy hogy nem lehet belőni, hogy most akkor egy kredit pontosan mennyit is ér. Ezért én azt mondtam, hogy ha én egy ilyet csinálok, és kreditrendszer van, valamilyen szinten ezt kell alkalmazzam, hiszen ugye én is gyakorlatilag így fizetek tovább a szolgáltatásokért, amit bekötöttem. Szóval úgy voltam vele, hogy akkor én viszont egyszerű számítási metódust szeretnék alkalmazni, 1 forint, 1 kredit, pont. Na, most jelenleg 3 csomagot lehet választani, ezt megmutatom közben, amíg dolgozik. Ugye a 3 csomag a beállítások alatt érhető el. Hát igen, ez most nem feltétlenül van jól, mert direkt ezt majd vissza kell módosítsam, a tesztelés, mert bekötöttem a Stripe-ot is mögé, és a tesztelés idejére nagyon jó árasítottam a legkisebb csomagot, ígérem, nem ezt fogjátok látni, amikor majd bejöttök. Szóval 1000 forintért van itt most 5000 kredit, ami egyébként úgy lesz, hogy 5000 forintért van 5000 kredit, 10.000 forintért 11.000 kreditet kaptok, tehát ott van egy ilyen 10%-os bónusz, amit hozzácsapok, 20.000 forintért 24.000 kreditet lehet kapni. Ez nagyon-nagyon sok kreációra elég, tényleg ez ilyen nagyüzemű képgenerálásra például, ha előbb láttatok, a Nano Banana árazás az 20 forint per generálás, egyébként a Seedream meg csak 15 forint per generálás, szóval
nagyon-nagyon sok képet lehet belőle legyártani, de úgy voltam vele, hogyha valaki elköteleződik egy ilyen nagyobb csomaggal, akkor ő kapjon bónuszt, és kapjon egy kicsit többlet jóváírást. De ezeket a csomagokat én szeretném tudni szerkeszteni, és ugye amit még én pluszba belekértem, az, hogy lehessen, ne csak ennyi legyen, hogy itt ezt így tudjam módosítani egyszerűen és felülcsapni, hanem belekértem egy olyat is, hogy szeretném én ezt ugye dinamikusabban is módosítani. Tehát, hogy mondjuk azt mondani, hogy december 6-án Mikulás napján mindenki kap grátisba plusz 10%-ot, és akkor arra az egy napra én beállíthassam, és nem maradjon úgy, tehát hogy időszakra is be tudjam állítani. De kicsit ilyen dinamikusabbat kértem tőle. Bevallom őszintén nem sok értelme van, inkább arra vagyok kíváncsi, hogy ezt mennyire jól oldja meg, de meg egy jó demonstrációja lesz most például az ilyen továbbfejlesztésnek, hogy jellemzően azért ezt most már egész ügyesen meg szokták tudni oldani ezek a nagy nyelvi modellek. És akkor ami viszont fontos, és erre néha nem árt odafigyelni, ez nekem mostában valamiért így van, pedig több helyen van definiálva, hogy használja a Supabase MCP-t, valamiért először mindig a könnyebb út felé megy, és megpróbálja ugye direktben elérni a Supabase adatbázist, és ott végrehajtani a migrációkat, de ott leszokott pattani, mert valami nincs lefrissítve neki, nem mentem utána, nem akarok ezzel a résszel foglalkozni, használja csak a Supabase MCP-t, úgyhogy én most ezt mondtam neki, hogy használd, és akkor ő most ezt fogja használni, valami hibát, ugye az visszajön, és ő dolgozik tovább. Én nagyon-nagyon szeretem továbbra is azt az ilyen vibe coding fejlesztésben, hogy ha ő kap egy hibát, akkor ez az ügynök megtalálja rá a megoldást, és végrehajtja utána a javítást, és a javított verzióval már szokott működni. Ugye itt is az történt, hogy volt valami, volt egy hivatkozás egy másik táblára, és ugye azt a struktúrát ott nem jól volt definiálva az előző migrációban. Ugye a migráció az, hogy milyen módosítások történjenek meg az adatbázisban, és hát fogta és lemódosította és megcsinálta. Ugye az adatbázis sémát már megtervezte és létrehozta, és ugye most csinál egy ilyen pricing időszakos táblát is, mert hogy én azt kértem tőle, hogy ezt is csinálja meg. Ugye amit csinál ilyenkor még, az edge function, ugye ezek olyan funkciók, amik ott a szerver oldalon futnak a Supabase-ben, és ugye ezek azok, amik igazából ellátják a különböző szolgáltatásokat. Ugye itt amire felhívom a figyelmet, hogy a to-do listával halad, de ugye itt van, amit már kipipált, valamit meg még nem. Ez azért van, mert amúgy ő párhuzamosan dolgozik, ennél az új felületnél kevésbé látszik annyira, ugye a régi felületnél, ahol ez a terminális megjelenítés volt, ott külön látszottak a különböző subagentek. Itt is az, hogy a subagentek dolgoznak egymás mellett, és azért van az, hogy valamik már végre hajnak hajtva, és elkészültek, valami meg még készül, és majd úgy lesz rendben. Na, ugye ő most megnézi, hogy néz ki az admin felület, és akkor mindjárt belefejleszti a dolgokat. Ugye ez még egy jó, és ezt itt csak hogy lássátok, az MCP-t használva, a Supabase MCP-t használva ezeket az edge functionokat is, ezeket a backend oldali funkcionalitást is ő meg tudja csinálni, fel tudja küldeni, és akkor ott ezt tudja deployolni, tudja futtatni. Ez tök jó. Én ezt is nagyon élvezem, hogy nem nekem kell ezzel szórakoznom, hanem hogy ő fogja, és gyakorlatilag ezt is képes megoldani nélkülem. Volt idő, amikor még nem tudtam, hogy ezt is tudja, és akkor nem is merült föl bennem. Mindig az volt, hogy megírta ezt az edge function-t, és akkor leírta, hogy menjek fel a Supabase-be, lépjek oda, nyomjak rá, és akkor másoljam be oda annak a funkciónak a részét, és akkor még elején volt, amikor ezt megcsináltam eleinte, aztán rájöttem, hogy hát de ő ezt meg tudja csinálni, tehát nem hagyom magam már átverni, megkérem őt, hogy akkor menjél ide, és csináld meg. És most elindítja a dev szervert. Jó, ugye engedélyt kért az MCP, ugye a Playwright MCP, hogy megnyomkodhassa a felületet, ugye ő elindítja most ezt, itt belépek neki, ugye ő akart valami test userrel belépni, én ilyenkor meg szoktam írni, hogy beléptem neki, és akkor folytassa azzal, ugye ezért, mert hogy igen, na mindjárt kiderül, itt van valami hiba. Ugye ez a jó, hogy ilyenkor, mikor ő csinál egy fejlesztést, akkor a Playwright-al rögtön teszteli, és rögtön javítja is, hogyha talál valamit, meg is volt. Oké.
készítette snapshotot, persze, csináld, megnézi a console message részt. Szóval itt annyi látszik, hogy ő megoldja ezt a problémakört. És nagyjából 9-10 perccel később el is készült minden javítás, ugye részben a Playwright is dobott neki hibákat, amiket észrevett, meg konzollógokat, azokat kijavította, de én is találtam egy-két dolgot, amivel kapcsolatban megkértem, hogy ezt javítsa, és azért görgetek csak így föl, hogy lássátok, hogy mi mindent csinált végig, az alatt, amíg javítgatta a hibákat. Ez 9-10 perc munkája nem olyan sok, mint aminek így elsőre tűnik, de szépen megjavított mindent. Itt volt egy érdekesség, hogy megpróbált rábeszélni arra, hogy hát nincs is szükségem egy javításra, elmondtam neki, hogy már pedig de, és javíts ki, aztán gyorsan megcsinálta és kijavította. Ha megnézzük a felületet, és belépünk a beállítások közé, akkor van ez a 3 kártya, ugye ezen a 3 kártyán lehet előfizetni, pontosabban krediteket vásárolni. Most itt volt egy probléma, alapvetően megcsinálta az admin oldali változtatást, és az admin át tudta írni ezeket a dolgokat, de nem volt hatással a kártyákra, mert nem volt oda rendesen bekötve, még ez volt, amit ki kellett javítatnom vele. És hogy mutassam meg még ezt nektek, ugye itt volt az, ahol gyakorlatilag elfogyott a kontextus ablak, és itt láthatjátok, hogy itt van egy összefoglaló a korábbi részről, és gyakorlatilag utána tudta folytatni szépen a munkát, és elkészült a teljes javítás. Hogyha most visszalépünk ide az oldalra, vagy az admin oldalon én belépek a rendszerbeállításokba, ugye ez a friss fejlesztés, és megkérem, hogy már változtassuk meg ezt 5000 forintra itt az árat, akkor mindjárt látni fogjátok, hogy ha belépünk ugyanúgy a beállítások közé, akkor a kis csomag ára 5000 forintra változott. Szóval teljesen jól működik, minden összhangban van mindennel, és jól működik. Amit még belekértem, ezek a bónuszok. A bónuszokat korábban hardkódolva voltak itt megadva. Itt gyakorlatilag most kiszámolja, hogy az 1 forint per 1 kredithez képest az eltérés az ilyen bónuszként jelenik meg, úgyhogy itt láthatjátok, hogy van egy 10%-os bónusz a 10 000-es csomagnál, és 20% bónusz a 20 000-es csomagnál, azaz 20%-kal több, 24 000 kreditet írunk jóvá. Ezt követően igazából elkészült a fejlesztés, szóval arra gondoltam, hogy felrakom a megfelelő helyre, a GitHubra, de ami fontos, és itt szerintem érdemes ezzel élni, hogy bár itt lokálisan fejlesztettem, végig teszteltem a dolgokat, de nem szoktam rögtön felrakni a main branch-re, azaz productionbe a fejlesztéseket, hanem először föl lehet rakni egy másik branchre, mondjuk egy develop branchre, ugye én itt ezt kértem tőle. Ez azt jelenti, hogy egy fejlesztői oldalágra kerül először csak föl a szerverre a fejlesztésünk, ez az új funkció, és ott is le lehet tesztelni, tehát hogy szerveren is minden rendben van-e, minden működik-e, és ha működik, csak akkor érdemes áttenni productionbe, a main branchre, mert hogy hát bármi kiderülhet, bármi kijöhet még ott is. Most ez történik, látjátok, azt kértem tőle, hogy a develop branchre tegye föl, de még mielőtt fölteszi, azért egy dolgot csekkolok, mert szerintem lehetséges, hogy ennél a projektemnél egyébként nincs is develop branch-em, vagy pontosabban develop branch-em van, viszont a Netlify-on nincs beállítva, hogy a deploy, azaz az élesítés, az megtörténjen a develop branchből is, azaz nem biztos, hogy lefordul itt a build. Ezt mindjárt meg fogom nézni, és beállítom. A Project Configuration-t kell megkeresni, és azon belül is a Build and Deploy részt a Netlify-on belül, és keressétek meg azt a pontot, hogy Branches and Deploy Context. És itt láthatjátok, hogyha ezt megnézitek szerkesztésre, hogy a Production Branch az a main, de nincs hozzáadva semmi más, azaz másból nem készül deploy, szóval itt meg kell adni a Develop Branch-et, és már rendben is vagyunk. Gyakorlatilag innentől kezdve, hogyha develop branchre megy föl a GitHubra egy kód, akkor az is ki fog fordulni, és egy ilyen fejlesztői, szerveres tesztelési lehetőségünk is elő fog állni. Mivel azonban még nem volt ez a beállítás bekapcsolva akkor, mikor az előbb felküldtük a develop branchre a kódunkat, ezért most újra föl kell töltetnünk, és azt kell mondjuk, hogy hát küldje be még egyszer a commitot, és a develop branchre küldje be a kódunkat azért, hogy elinduljon a Netlify deploy.
Én ilyenkor ugyanúgy belépek a kis Cloud Code-omba, és megkérem, hogy akkor ezt csinálja meg, és leszoktam neki írni, hogy miért van erre szükség, nehogy félreértse és valami másra gyanakodjon, vagy más hibát kövessen el. Hogyha most visszalépünk majd ide, akkor mindjárt látni fogjuk, itt ugye be van ez kapcsolva, azért ellenőrizzük, szóval még egyszer itt a Product Configuration-nél a Branches and Deploy Context-et kell megnézni, és azt konfigurálni, ahhoz, hogy ezt be tudjátok állítani, és ugye ott a Let me add individual branches, és ott beírni ezt a branchet, amit amúgy szeretnétek, hogy így kirakjon majd a jövőbe. Na, de hogyha így ez a projekt configurationből visszajönünk a deployba, akkor már látszik is, hogy elindult a develop branchnek a deployolása is, mert hogy ott láthatjátok, megjelent plusz egy új deploy, úgyhogy itt már írja is ugye a Cloud Code nekünk. Ugye itt az eleje a branch deploynál ott látjátok, itt az van, hogy develop, míg hogyha megnézitek a korábbi a production brancheknél, ott az szerepel, hogy main, itt látjátok. Úgyhogy ja, most már minden sinem van, mindjárt indulhat a szerveres tesztelés is. Az a jó, hogy amikor elkészül a build, akkor csak rányomtok erre a gombra, ott a Develop Branch-en lévő linket nyitja meg, és ez már a szerveren történő tesztelés, itt ugyanúgy belépek, ahogy beszoktam, az egyik tesztuseremmel, jellemzően ezt használom itt tesztelésre, és megnézzük, hogy az elkészült fejlesztés itt is ugyanúgy működik-e, mint lokálban. Nagy meglepetésre nem számítok, ez alapvetően működnie kell, nem szabad, hogy probléma merüljön föl, de hát mindjárt kíváncsi leszek rá. Bejövünk az admin panelre, és az admin panelen a rendszerbeállításokba, majd mondjuk megint a kis csomagot írjuk át, legyen 4500 forint, mentés, majd nézzük meg a beállítások részt, és ha minden jól megy, a számlázásra áttérve ott látszik is, hogy 4500 forint szerepel, szóval működött teljesen jól, visszajöve az admin részre, rendszerbeállítások, és üssük vissza 5000 forintra. Ez úgy tűnik, hogy teljesen jól működött, és itt a szerver oldalon sincs ezzel semmi problémánk. Innentől kezdve már csak egy dolgunk van, azt mondjuk, hogy oké, mehet a mainre, azaz mehet ki a productionbe, és most már majd élesben ezt érik el a mi doménünkön a felhasználók. Ilyenkor ő azt csinálja, hogy ezt a develop branch-et összemerge-öli a main branch-el. Ezek csodálatos kifejezések, ezeket én is úgy tanultam meg, mert nem győzöm elmondani, hogy én sem vagyok fejlesztő, és ezeket a kifejezéseket eddig is csak így hallottam, amikor így mások mondták, jellemzően fejlesztő ismerősök, fogalmam sem volt, hogy ez miről szól, úgyhogy ja, most már ezt is tudom. Egyébként párhuzamosan én még egy fejlesztési csomagot elkészítettem az alatt a 10 percet, amikor fejlesztett. Ez egy olyan fejlesztés, ami arról szól, hogy rájöttem, hogy jó lenne, hogyha a tranzakciós listát is látnák a felhasználók, akkor, hogy milyen pénzeket töltöttek fel az elmúlt időszakban, és hát lefejlesztettem, nyitottam rá egy másik Cloud Code ablakot, és ott hajtottam ezt végre. Nagyon fontos, hogy ilyet akkor szabad csinálni, hogyha biztosak vagytok benne, hogy olyan fájlokat fog módosítani a két ablak, amik hát eltérőek, azaz nem ugyanazon fognak dolgozni, mert ugye itt ebből lehetne konfliktus kettejük között, azaz abból lehetne probléma, hogy itt lokálban ők gyakorlatilag párhuzamosan bele-bele nyúlogatnak mindketten mondjuk egy adott fájlba. Én itt biztos voltam benne, hogy nem olyan helyen fog módosításokat végrehajtani, ami problémát okozhat, úgyhogy itt ezt a plusz fejlesztést is megcsináltattam. Az alatt a 10 perc alatt, amikor ugye a javítások történtek még korábban. Ugye itt, hogyha megnézitek, egyébként erről beszélek, hogy itt van egy ilyen tranzakciók rész, ahol a korábbi feltöltéseket, kredit feltöltéseknek a tranzakciós listáját lehet látni. Ráadásul bekötöttem azt is, hogy Stripe nyugtát is meg tud innen jeleníteni, vagy hát le tud tölteni majd a felhasználó. De minden egyes feltöltésről készül egy Stripe nyugta, és egyébként egy számla is, ehhez én összeraktam egy N8N automatizációs folyamatot, azaz a Stripe fizetés indít egy N8N folyamatot, és ott pedig az egy billingós számlát állít utána ki a folyamat. Ezt az N8N-es folyamatot is be fogom dobni majd a
School közösségbe, úgyhogy mi ilyenre vágytok, vagy ilyenre lenne szükségetek, akkor várlak szeretettel a School közösségbe, ahol egyre nagyobb élet van, ott ilyen pluszokat is elértek. Hasonlót egyébként csináltam a Horizons kapcsán, ahol a Horizonsnál is megoldottam azt, hogy rendes billing számla kerül kiállításra a Horizons vásárlásról, és ott is gyakorlatilag egy enéten folyamat, ami ezt ellátja, úgyhogy ezt pedig megosztottam a zárt School közösségbe is. Na, hát föl is került, most már élesben van a mi rendszerünk. Egy dologról akartam még mesélni nektek, ez pedig nem más, mint a Claude Code webes verziója, ahol láthatjátok, én is már néhány dolgot megoldottam a Claude Code weben. Ugye ezt úgy éritek el, hogy a Claude-ban igazából lett egy kód gomb, és akkor ott át lehet ide jönni, és akkor ott láthatjátok, hogy kiválaszthatok egy GitHub branchet, és ő onnan dolgozik azokkal a fájlokkal, amiket ott ér el. Ugyanúgy itt a chatben tudtok kérni tőle mindenfélét, hogy mit csináljon, és ami érdekes, hogy a max usereknek $1000 írtak most jóvá, november 18-ig elhasználhatóan így tesztelni. A sima pro usereknek, azaz a $20 csomagnál pedig, ha jól tudom, $250 írtak mindenkinek jóvá, hogy kicsit népszerűsítsék a Claude Code webes verzióját, mert hogy egyébként zseniális, hogy így lehet dolgozni vele. Ez egy külön videót is meg fog majd érni, tapasztalatokat szívesen osztok majd meg. Én nem is feltétlenül itt szoktam egyébként használni a böngészőben, a gépemen, mert itt inkább a rendes verziót használom. Ezt sokkal inkább a telefonomon szoktam, mert ugye a telefonon a Claude appban egyszerűen csak rányomok a kód gombra, megnyit egy Claude kódot, és a telefonon keresztül tudok kisebb-nagyobb hibajavításokat, fejlesztéseket lemenedzselni, ami zseniális, és nagyon-nagyon jó élmény, akár egy kutyasétáltatás közben, vagy még lefekvés előtt eszembe jut valami, és akkor azt gyors meg tudom így csinálni. Nem kell elővennem hozzá a gépemet. És ami nagyon fontos még, hogy ilyenkor is, amikor elkészül, akkor a végén, egy szálnak ott a végén van egy gomb, amivel el lehet küldeni GitHubra a mi fejlesztésünket, olyankor sem a main branchre fogja tenni, mert olyankor pedig egy Claude nevű branchre teszi, tehát ilyenkor ez is teljesen elkülönül az éles rendszertől, és hogyha megnéztétek, és működött, és minden rendben vele, akkor tudjátok, vagy hát akkor érdemes a main branch-re átmergelni. Ezt a GitHub felületén, így a telefonon keresztül szoktam végignyomkodni, de ahogy mondtam, erre majd lehet, hogy szánok egy külön videót, szerintem megéri. Ami még fontos, a Claude Code webes verziónál én azt javaslom, hogy minden egyes önálló fejlesztésre külön szálat indítsatok, tehát nem érdemes egy nagyon-nagyon hosszú szálat indítani, hanem gyakorlatilag egy-egy fejlesztési részt, egy-egy fejlesztési csomagot, azt így egy-egy szálon indítsatok el, és mindig nyissatok új szálat, hogyha valami új dolgot akartok vele csinálni. Ez a tapasztalatom, illetve van viszont egy negatív tapasztalat is ezzel kapcsolatban, az pedig az, hogy biztos láttátok már máskor is fejlesztések során, de ma is gyakorlatilag én úgy szoktam, hogy screenshotokat töltök föl, és úgy magyarázom el, hogy valami nem stimmel. Sokkal könnyebb, nem kell annyira túlmagyarázom, hogy mi hol nem jó, vagy nem néz ki jól, vagy összecsúszik, vagy ilyenek, és mivel pont mobilon szoktam jellemzően a mobil nézetet csiszolni, itt láthatjátok is, ezért nagyon-nagyon jó lenne, ha lehetne feltölteni screenshotokat, de sajnos sem a mobilos verzióban, sem itt látjátok, nincs lehetőség arra, hogy feltöltsek screenshotokat. Szóval, akkor haladjunk is tovább. És alapvetően most jutottunk el ahhoz a ponthoz, amit mindig el kellene követni, mielőtt kirakunk bármit élesbe. Ez pedig nem más, mint a tesztelés. Egyrészt ugye magában itt a Claude Code-ban is van már biztonsági ellenőr, ugye erre szoktam létrehozni külön Sub-agentet is, de vannak ettől sokkal-sokkal jobb dolgok, vannak olyan tesztelő megoldások, amik kifejezetten arra születtek, hogy segítsenek nekünk jobb webalkalmazásokat csinálni, amik nem csak biztonságosabbak, hanem jobban is működnek. És ebben élen jár a TestSprite, és én nagyon köszönöm nekik, ők megkerestek és megmutatták nekem az ő szolgáltatásukat, és megkértek, hogy esetleg tegyen már be őket egy videóba, úgyhogy ezúton is köszönöm nekik, hogy megszponzorálták ezt a videót. Zárójelbe ezen meg is csak úgy, hogy remélem ők nem hallják, hogy amúgy csináltam volna róluk ingyen is videós tartalmat, hiszen a szolgáltatásuk tényleg zseniális. Hogyha megnézitek, akkor ők nem olyan picik, mint amilyennek elsőre tűnnek, ők egy Seattle-i startup,
és épp most vontak be $6,7 millió, ami bődületes pénz, azért, hogy fejlődjenek. És ami ettől még szintén nagyon-nagyon fontos, vagy ha nem fontosabb, hogy a visszajelzések alapján is az ő szolgáltatásuk rendre ott van a különböző ilyen Product Hunt és egyéb ilyen visszajelzéseken alapuló listák élén, első-második helyen, azaz abszolút elégedettek velük a felhasználók. És még egy gondolat, hogy az árazásuk is zseniális, mert hogy nincs nagy pénzre szükség akkor, hogyha ki akarjátok próbálni az ő szolgáltatásokat, konkrétan nulla, azaz $0 már ki lehet próbálni, hiszen az első hónap most ingyenes, szóval ha szeretnétek, akkor mindenképp javaslom, hogy menjetek föl az ő oldalukra, regisztráljatok, és hát indítsatok egy ilyen első hónapot, amit ingyen ki tudtok próbálni ezáltal. És hogy mit csinálnak ők, mert szerintem ez a zseniális, egy tesztrendszert üzemeltetnek. És akkor ezt nézzük meg együtt. Én az ő szolgáltatásukat az MCP-jükön keresztül fogom kipróbálni, nekem ez tetszik a legjobban, mert hogy itt a Claude Code-on belül tudom futtatni az ő tesztjüket. Ez nekem annyi a dolgom, hogy a már bemutatottak szerint, ahol meséltem róla, hogy az MCP-t most már úgy lehet hozzáadni, hogy ugye nyitni kell egy ilyen terminálos verziójú Claude Code-ot, be kell másolni ezt a szöveget, és oda berakni az API key-t, amit itt én már korábban letöltöttem tőlük, én összeraktam magamnak egy ilyen teljes parancsot már, de itt ezt az API key-t ti is le tudjátok tölteni, meg fogom mutatni, hogy hol. Leszeditek ezt az API key-t, berakjátok ebbe a parancsba, és megadjátok a Claude-nak, hogy már pedig ezt a szerver telepíts, és ezzel már települ is a Test Sprite MCP, amit innentől tudtok majd használni. Miután települt az MCP, én azt szoktam mondani, hogy nézzük meg, hogy működik-e, láthatjátok, a státusza jó, szóval működik, innentől használhatjuk, de ahhoz, hogy őt használni tudjuk, van még egy ilyen nulladik pont, amit meg kell tenni, ez pedig nem más, mint az, hogy a projektről szüksége lesz majd ennek a tesztnek egy projekt leírásra. És én ilyenkor a legegyszerűbb eszközökhöz szoktam nyúlni, megkérem a Claude kódot, hogy foglalja össze a jelenlegi projektünket. Most azt kérem tőle, hogy angolul, hiszen úgy mégiscsak jobb lesz a TestSprite-nak, és tegye bele ezt a kis összesítést egy fájlba, egy MD fájlba, mert hogy ezt fogom majd én megadni, mint dokumentáció, látni fogjátok, hogy ezt hol kell feltölteni, és miért is van rá szükség. Amíg dolgozik a dokumentáció elkészítésén, akkor meg is mutatom, hogy hol találjátok az API kulcsot, amit használnatok kell, hogyha az MCP-t telepíteni akarjátok. Beléptek ugye a TestSprite oldalára, és belépett állapotnál itt oldalt rámentek az API key részre, ennyire bonyolult, és rámentek arra, hogy New API Key, és létrehozzátok. Aztán azt már látjátok is, tudjátok másolni, és be tudjátok dobni abba a parancsba, amit mutattam az előbb is, hogy ott tudjátok igazából magát, az MCP szervert telepíteni. Még egyszer $0 kipróbálható, ne felejtsétek el, még szerintem nagyon-nagyon megéri az, hogy egy néhány tesztet futtassatok le. Nekem eddig tényleg tök jó a tapasztalatom vele, és $0 bármit érdemes kipróbálni, hát még egy ilyen profi eszközt meg aztán pláne. Közben elkészült a projekt összefoglaló dokumentációnk, itt látjátok, egy elég részletes dokumentáció készült, és innentől már csak annyi a dolgotok, hogy azt mondjátok, hogy TestSprite MCP-vel teszteljük le az oldalunkat. És ezt elindítjátok, és ő mindent megcsinál. Ugye ez az MCP ilyenkor rögtön létrehoz egy ilyen to-do listát, és a to-do lista része az, hogy össze fog rakni mindenféle dokumentumot, amire neki, nem csak dokumentumot, hanem mindenféle dolgot, amire neki szüksége lesz. Ugye ezt itt láthatjátok. Gyakorlatilag úgy működik, mint egy humán tesztelő, olyan szempontból, hogy tesztelő csapat, hogy létrehoz mindenféle doksit magának. Ja, ahogy elindul, ott feljön egy ilyen oldal, itt lehet megadni a test accountot, mert hogy ugye nálunk is most ennél az oldalnál gyakorlatilag ő élesben fog tesztelni, olyan szempontból, hogy be kell lépjen egy felületre, és ahhoz, hogy be tudjon lépni, ahhoz meg kell neki adni információkat. Fontos viszont, hogy ez localhoston fut ez a rész is, azaz nem kerül neki sehova még ezek a tesztelő adatok sem, így gyakorlatilag lokálban fogja ezeket használni, tehát meg kell adni neki
a test accountot és a jelszót, és utána ezt fogja tudni használni. Lehet backend és frontend tesztet is futtatni, én most frontend tesztet fogok vele végeztetni, mert nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ott hogyan ítéli meg a mi alkalmazásunkat. És itt van ez a rész, ugye ez az, amit meséltem, hogy ide kell feltölteni a dokumentumot. Egyszerűen megkeresitek, ugye itt van nekem az előbb állt elő ez a projekt summary, és gyakorlatilag bedobom, és feltöltöttem ezzel a dokumentumot neki, azaz már képbe fog kerülni az én projektemről. De nem csak ennyit csinál, hanem hogyha megvan ez a feltöltés, akkor látjátok, egyrészt ő megcsinálja, ez alapján elolvassa a dokumentációt, de nem csak ennyit csinál, hanem ő előveszi az én saját kód böngésző subagentemet, amit én csináltam, Haiku 4.5-öt használ, hogy gyorsan dolgozzon, és még őt is használja arra, hogy a kódbázist is átnézze. Azaz megnézze, hogy miről szól a projekt. Megérti a projektet, és ahogy megvan, és megértette a projektet, akkor csinál még egy dolgot, létrehozza a teszt eseteket. Az oldalukon egyébként az látszik, és csak így egy gondolatot akartam itt mutatni nektek, hogy 42%-ról 93%-ra képes javítani nem a kód minőségét igazából, hanem a felhasználó élményt, például frontend teszteknél, ez eléggé kimagasló. Visszatérve, itt ami durva, és szerintem ez nagyon-nagyon fontos, hogy láthatjátok, hogy ő gyakorlatilag készít egy standardizált PRD-t, Product Requirement Documentet, azaz, hogy mit kellene tudnia az én termékemnek, ezt ő elkészíti, ugye ez egy ilyen jó alapot jelent neki a teszteléshez, és ugye ez alapján generálja le ő a teszt tervet, és a teszt eseteket. Látni fogjátok, hogy eléggé széles körű ez a teszt, gyakorlatilag 25 féle teszt esetet határozott meg a projektleírás kód értelmezés után, és ezeken megy végig. Itt a webes felületen lehet látni a futó tesztnél, hogy mik ezek az esetek, és hogy áll a státuszuk, úgyhogy itt tudjátok ezt követni, zseniális. Újra itt. Tegnap úgy döntöttem, hogy nem várom végig már este, hogy elkészüljön az jelentés, de simán megvárattam volna, mert gyakorlatilag 11-2 perc alatt megvolt. Ugye itt láthatjátok, összefoglalót írt a kurzoron belül a Claude Code is, ugye ahol használta ezt a TestSprite MCP-t, amiből az jött le, hogy 5-öt engedett át, 25 megfigyelésből, vagy hát 25 tesztből, 5-nél kaptam sikeres paszt, és 20 elhasalt. Ez elég magas, de elsősorban itt leírja, hogy ez valószínűleg annak köszönhető, hogy ez a teszt környezetben volt egy-két olyan dolog, ami ezt befolyásolta. De mindjárt ránézünk. És itt van ugye ez az összefoglaló, ahol kiemelte külön a kritikus problémákat, és ez szerintem eléggé fontos, ami nagyon érdekes, ugye ez egy 80%-ára a tesztekre hat, ugye, amit itt ír blockernek, és utána ugye, hogyha így megvagytok vele, akkor ezt a tesztet, ezt alapvetően meg tudjátok nézni magát a riportot, ez itt van összefoglalva, hosszasan, a tesztenként gyakorlatilag leírva, hogy mi történt, és hogyha meg akarjátok nézni a tesztet, és nekem ezt tetszik a legjobban, hogy mi történt, akkor bejöttök a TestFlight oldalára, és ott ugye, mindjárt láthatjátok, az AI Content Platform tesztjét, ugye itt vannak az elhasonló dolgok, ugye ez az, amit mutattam már, amikor elindult. Itt például lehet azt megnézni, hogy mit is csinált a TestSprite, azaz például itt ennél a tesztnél azt tesztelt, hogy be tud-e lépni, és látja real time az ügyfélnek, a felhasználónak a statisztikáját, de itt vissza lehet ezt így nézni, és gyakorlatilag ezt itt megcsinálta. Az összes teszt részt ezt így vissza tudjátok nézni, és láthatjátok azt is, hogyha valamelyik elhasalt, akkor miért is hasalt el. Itt van például, mondjuk nézzük meg ezt, hogy itt volt valami probléma a login során neki. Ez azért érdekes, mert az előzőnél láttátok, ott simán végigment a login. Itt próbálta a belépést, és valamiért ez itt hibát dobott neki. Ugye itt van az, hogy hivatkozott rá, hogy itt valószínű volt a teszt szerveren futtatva olyan dolog, ez a turbopak, ami befolyásolta a működést. Na, és ugye a legkönnyebb dolgotok innentől már csak mindössze az, hogy oké, javítsuk kritikus hibákat elsőként, kifejezetten azt, a legtöbb
kifejezetten azt, ami a legtöbb eredményre negatívan hatott. Ugye ezt kértem tőle, hogy oké, javítsuk a hibánkat, kifejezetten azt, ami a legtöbb eredményre negatívan hatott. Jó. Igen, gyakorlatilag ugye a turbopakra nincs itt szükség, az ugye fejlesztői környezetben van csak használva. Én is egy kicsit ennek utána kellett, hogy nézzek, hogy pontosan mi is ez a turbopak. Gyakorlatilag ugye összecsomagol fájlokat, és ezáltal könnyebben megjeleníthetővé, könnyebben használhatóvá teszi őket a fejlesztés során, ezáltal gyorsabban lehet fejleszteni. És ugye, ha egyes elemeket módosít a kódban, akkor ugye rögtön láthatóvá válik, nem kell a teljes oldalt töltögetnie. A fejlesztés során ez elég hasznos, de most igazából a teszt szempontjából viszont csak a galibát okozta, úgyhogy itt most tesztő fogja és kijavítja. Még van egy-két warning, ezeket most megcsinálja, és utána újra futtatja a tesztet. Igen, ugye itt egyébként talált egy olyan kritikus biztonsági problémát, hogy gyakorlatilag 10 sikertelen login kísérlet is volt, mindenféle ilyen blokkolás nélkül. Ugye ő javasolja, ugye, hogy tegyünk be ide blokkolást, most gyakorlatilag ezt csinálja. És akkor volt még regisztrációs formon egy bug, valamiért el lett utasítva a John Doe név, és hogy ezt így írta, hogy ez bug, és egyébként volt még egy JavaScript runtime error is. Megnézzük, hogy most, ha így kijavítja, és lefuttatjuk újra a tesztet, akkor ezek javulni fognak-e. Javította a kritikus hibánkat, és hát elvileg mindennek működnie kellene, amit várunk. Futtathatjuk a tesztet szerintem, kipróbáljuk, hogy mennyit javult a tesztünk az előző állapothoz képest. Annyit kérek tőle, és kíváncsi leszek, hogy ezt teljesíti-e, hogy alapvetően azokra szeretném futtatni a tesztet, amik nem kaptak paszt. Tehát igazából azokra, amik megkapták a paszt, működnek, fölösleges még egyszer tesztelni, de ja, kíváncsi leszek. Ugye amúgy egyébként, amíg zajlik a tesztelés, addig itt a Claude Code van, nekem ugye a kurzoron belül, látszik, hogy egy ilyen, hát ilyen, mint a gondolkodna. Ugye ilyenkor várja a tesztnek a végső eredményét. Ugye ha bejövünk a weboldalra, akkor ugye ez lesz az, amit látni fogunk itt, hogy újra futnak. Ugye ez a most reggel indított tesztek. Ugye itt most nincsen 25, mert ugye amik átmentek, ugye 21-es, 24-es például, ugye azok már itt a listából hiányoznak, és ugye most fut azokra az elemekre, amik az előbb nem kapták meg a passz. Amíg fut a teszt, egy gondolat ezzel kapcsolatban, alapvetően amikor készül egy ilyen fejlesztés, akkor maga a nagynyelvi modell is, itt a Claude Code is mindig megerősít, hogy igazából ez egy jó minőségi dolog, igazából ez biztonságos, minden rendben van, de azért észre lehet venni azt, hogy például, amikor pláne a dev szerveren, amikor kattingattok és kicsit lassú, vagy valami bug van, bementek a konzolba, ott ugye vannak hibaüzenetek, ezeket ugye mindig be kell dobni neki és javítani, illetve jelezni, hogyha valami gond van, ami tényleg olyan, hogy elsőre lehet, hogy minden jó, amit ő lefejlesztett, de maradnak benne ilyen apróságok. Például ez a rate limit, hogy akár 10 próbálkozás vagy 20 próbálkozást is le lehetett volna futtatni login hibázásokkal, és nem dobta el a logint, tehát nem tiltotta le a felhasználót, még csak egy időszakra sem. Ez olyan hiba, ami lehet, hogy nem jön elő, hogyha te nyomkodod csak a felületedet. Én sem gondoltam például erre. Ezért barom jó ez a TestSprite, hogy itt tényleg ő megcsinálja ezt a fajta ilyen teszt jegyzőkönyvet, vagy teszttervet, és az alapján végrehajtja ezeket a teszteket, és nagyon jól előjöttek itt is a problémák, hogy mi az, ami működik, mi az, ami nem. És tényleg nagyon kíváncsi leszek, hogy mindössze ez a javítás, amit egyébként relatíve gyorsan, néhány perc alatt a teszt alapján megcsinált a Claude Code, az tényleg megoldja ezeknek a problémáknak a nagy részét. Mert ha nem, akkor ugye lehet tovább menni, lehet tovább kutakodni, és lehet addig javítani, amíg mondjuk minden elem megfelelővé nem válik. Nekem nagyon tetszik az, hogy így a kezünk alá dolgozik a TestSprite-nak a rendszere. Közben lefutottam másodjára is, viszont észrevettem egy problémát, amit először nem szóltam ki, és ezt nekem kellett volna lehet még azelőtt észrevennem, mielőtt ránk erre a tesztre így a TestSprite-ot. Mégpedig az, hogy ugye volt jó néhány olyan pont, ahol ő olyan dolgot akar tesztelni, ami nincs már ott funkcionalitásban, vagy a user, akivel tesztelni tud, az nem olyan user,
ami neki jó lehet, hiszen ugye ez a user, amit én megadtam, ez egy normál user, nem admin, ezért például az admin, ilyen mindenféle admin beállításokat nem fogja tudni tesztelni vele, egyértelmű, hogy ez el fog bukni, el fog hasalni, szóval igen, ezeket nem vettem észre, ugye most gyorsan jeleztem neki, hogy ezek nélkül futtassuk le a tesztet, most a teljes tesztet futtassuk le ezek nélkül, és ugye ami még fontos, hogy van még egy dolog, amit egyenlőre elengedtem a fejlesztés során, ez az, hogy a felhasználók saját API kulcsokat is használhassanak, ezt is egyenlőre elengedtem, majd ezt később visszahozom, és hogyha valaki akar saját API kulcsokat megadni, és igazából csak a felületet akarja használni, akkor majd erre is lesz mód, ki kell találnom ennek még a hogyanját, így üzletileg is, meg amúgy is, de én azt láttam egy beszélgetve több felhasználóval, hogy erre nincs is feltétlen szükség, nem akarnak 800 helyen egyenlegeket feltöltögetni, és utána onnan API kulcsokat átemelni ide, igazából nem annyira látom most már relevanciáját, úgyhogy ezért is van, hogy ezt hátravezettem, viszont tesztesetként bent volt egy ilyen is, úgyhogy ja, erre majd ezt is most kértem, hogy ezt ne teszteljük. Erre majd max visszatérek. Jó. Igen, ő egyébként még felismert potenciálisan további olyanokat, amik valószínűleg nem tudnak működni. Igen, az OAuth nincs még berakva Google, meg egyéb OAuth-os bejelentkezés, meg regisztráció, csak e-mailes regisztrációra van jelenleg lehetőség. Illetve a Stripe checkoutot sem tudja most tesztelni, hiszen már ott éles adatokkal vagyunk, éles Stripe fiók van bekötve, meg a teszten is. Szóval igen, ez is olyan, tehát amit most fölösleges neki tesztelnie. Mi az, amit még fölismert, és volt még egy külső API generálások, ha nincsenek API kulcsok a platformon, hogy igen, tehát hogy ezt is nem nagyon tudja tesztelni. És akkor most megnézzük, hogy indul-e. Igen, már fut is. Na, ez jobban indult, rögtön 4 paszt már meg is kaptunk, szóval ez jó. Igen, hát az OAuth flow-t fölösleges, mert ezt mondtuk is, hogy ne csinálja, mindegy. Hát igen, úgy tűnik, hogy elkövettük azt a hibát, hogy amit ő javasolt, és először hibaként jelezte, hogy kellene valamilyen rate limit, hogy ne lehessen egyszerre, nem tudom, 100 bejelentkezést csinálni. Na, mivel ezt jó szigorúra állítottuk, a tesztelést ezt így sikerült kinyírnunk, főleg azért, mert ugye most azt kértem tőle, hogy product build-en teszteljen, ugye így abban bízunk, hogy ugye a különböző ilyen átirányítási, vagy a különböző ilyen betöltési problémák megszűnnek, amit a fejlesztői környezet okozott. Igen ám, csak hogyha belemegyek most bármibe, akkor alapvetően az hal meg, vagy azért hal meg, mert hogy nem tud belépni, hiszen elutasítja a belépését a rendszer, hogy már túl sok bejelentkezése van. Tehát, hogyha itt megnézzük akár egy image upscalinget itt is, tehát önmagában a belépésnél elhal, azért, mert hogy túl sok próbálkozás volt, hogy mindjárt még egyszer futtatni fogom a tesztet, megírom neki, hogy most én értem, meg majd visszaállítjuk a productionban is a szigorú rate limit figyelést, de most emeljük meg a rate limitet úgy, hogy a tesztelés miatt emeljük meg, és hogyha esetleg utána erre hibát fog nekem jelezni, hogy nem elég szigorú a rate limit, akkor tudni fogom, hogy igazából ez nem probléma, és akkor viszont cserébe meg fogja tudni csinálni az összes tesztrészt, mert hogy ezt most még egyelőre nem igazán sikerül neki, és ezért nem, mert hogy nem tud egyszerűen belépni, amiatt a szigorú szabály miatt, amit amúgy ő kért tőlem. Szóval igen, ezt még tanulni kell kicsit, de hát azért nézitek a videót, hogy más kárán tanuljatok, tehát erre figyeljetek, ha ilyen hiba van nálatok, hogy ja, a megoldás az jó. Egyébként ami a jó hír, hogy ahol viszont be tudott lépni, ott mindenhol paszt kaptunk. Tehát, hogy van egy 6 darab passzunk, azaz ez már jó hír az eddigihez képest, hogy itt tényleg ezek azok a pontok, ahol be tudott lépni, ott mindenhol megkapta a jóváhagyást. És már úgy tűnik, hogy el is készült, ugye a maradék 15 tesztet futtatta le, amiből 10-nél megkaptam a paszt. És ez tök jó, és ez jó élmény. Na és akkor itt van ilyenkor az a pont, ahol most ezt végignyomogathatnám, még egyszer nézem meg. Ilyenkor ugye a kurzorban, a Cloud Code-ban ő még nem tudja, hogy végzett, hiszen most nem figyelte meg végig, hogy mi történt, ilyenkor jelezni kell neki, hogy elkészült, és akkor ő mindjárt összefoglalót fog belőle csinálni. Most amit ilyenkor lehet tenni, hogy ezek, amik elhasaltak, ezeket ugye meg lehet nézni, hogy mi hasalt el és hogyan. Érdekes ugye ez a image upload upscaling workflow, ami elhasalt. Valamiért hibát kapott a generálás során. Ugye itt azt meg lehet nézni, hogy ő itt szépen belemegy, gyakorlatilag elkezdenek generálni, és akkor itt most megnézzük nagyban,
kapott egy ilyen edge function hibát. Jó, cd. Amit nem tudom, hogy miért kapta. Ezt most le is tudjuk tesztelni mi magunk. Bejövünk ide, a képstúdióba, csinálunk egy új betöltést, és mondjuk ugyanezt a nyugodt hegyvidéki táj, és ezt most csak annyit mondok, hogy generáljuk le, akkor nincs edge function hibám, tehát pedig ugyanazt csinálom, mint ő. Szóval itt valami nála volt, vagy abban a pillanatban nekem ez működik, itt most megy a generálás, és ugye el is készült a kép, nyugodt hegyvidéki táj. Szóval ez nem probléma, én ezt sikertelennek ezáltal nem minősíteném, úgyhogy ezt így le lehet tesztelni, ki lehet próbálni. Jó. Volt a 22-es teszt, igen, azt megnézzük mindjárt. Ami érdekes volt, és ezt leteszteljük mi is, ugye ez is féltbe ment, ahol ő össze-vissza kattingatott, és ezt most mindjárt megnézzük. Megy a bejelentkezés, bejelentkezik, majd előzmények, és az előzmények után megy a beállításokra, és az valamiért neki kidobás lett. Ennél van egy gyanúm, hogy miért csinálja ezt, de ezt is leteszteljük, tehát hogy bejövünk az előzmények közé, aztán bejövök a beállításokba, és tökéletesen működik. Szóval ez sem igazi elhasonlás, ennek örülünk. Én még 2-re megadnám a paszt, még akkor is, hogyha ő azt nem tette. User Profile and Billing Information Update. Na, ez itt viszont ezt meg úgy kell teszteljem, hogy ugyanazzal a fiókkal, mivel ő. Jó, ezt is sikerült menteni. Azt hittem, hogy az lesz a baj, hogy lehet, hogy adminokhoz van kötve a módosítás, de nem. Tehát, hogyha most bejövök ide, akkor látszik, hogy ez updated-ben van. Működik ez is. Úgyhogy ezt is én kipipálnám, mert hogy ez működött. Igen, ugye ez az, amit most fellazítottunk a kedvéért, hogy nyugodtan tudjon tesztelni. Ezt itt akkor be lehet állítani szigorúra, illetve ez nem rossz ötlet, hogy egy captcha-t berakni, és sok próbálkozás van, akkor ez a nem vagyok robot captcha jöjjön föl, és akkor talán azzal meg lehet gátolni a brute force támadásokat. Ezt ugye itt ki is emelte nekem, hogy azt érdemes megcsinálni. És ugye itt, ami kiderült, és ez abszolút ez jogos, hogy ugye jelenleg még nincsen ALSEF és nincsen adatkezési tájékoztató kirakva, de ezeket gyakorlatilag pillanatok alatt be lehet rakni. Na, ez már egy sikeresebb dolog. Itt ezt a párat én akkor itt ilyenkor most végignyomkodtam, és ki lehet jelenteni, hogy tök jól működik az oldal, minden funkciót sikerült most végre letesztelni, és egyébként a TestFlight tényleg rámutatott néhány olyan problémára korábban, amit meg kellett oldani. És hogyha ez így tetszik, akkor a letesztelt és javított applikációt azt fel lehet küldeni, hogy amit ugye nem szabad elfelejteni, hogy én most felazítattam vele korábban a rate limitet, most megmondtam neki, hogy állítsa vissza a szigorúbb rate limitet, és utána mehet föl a GitHubra ez a verzió, mert hogy ez egyébként most már így kitesztelve is jól működik. Szóval ezt én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon hasznos lefuttatni ilyen tesztet, a teszteseteket egyébként magatok is meg tudjátok határozni neki, de nagyon-nagyon jól működött a TestSprite-nak ez a teszteset összeállítása. Annyit megtettem volna, és ez picit az én hibám volt, mert hogy itt a videó felvételéért gyorsabban akartam végére érni a videónak, vagy hát hogy eljutni oda, hogy teszteljünk, hogy át kellett volna olvasnom az összefoglalót, és hogyha ott olyan dolog van benne, amit tudtam, hogy alapvetően nem fog tudni tesztelni, mert mondjuk admin jogosultság szükséges hozzá, vagy pedig olyan funkció, ami bár ott van a kódban, és ott van egyébként a leírásban is valószínű, de én menet közben kivetettem, azaz nem fejlesztettem le egyenlőre, OAuth saját API használat, azokat kivettem volna a doksiból, és akkor ezeket a fölösleges köröket nem futja meg, hogy olyan teszteseteket is kreál, amit igazából nem fog tudni tesztelni, mert nincs is benne szolgáltatásként ebben az alkalmazásban. Szóval érdemes kipróbálni. Ami még egy ilyen tanulságos dolog lehet, hogy mennyi kreditet használtunk el. Ugye itt én most többször lefuttattam ezt a tesztet, ugye az AI Content platformra 4-szer futott a teszt, és a végére jutottunk el oda, hogy igazából megvan mindegyik passz, hogyha úgy nézzük, mert az 1-2, ami nincs meg, azt is letesztelve működik.
és 348 kreditem maradt itt ezen az oldalon. Ugye 510-ről indult a számláló, ha emlékeztek, amikor az első tesztet futtattam, tehát nem égetett el 200 kreditet. Havi szinten ez a starter pack, ahogy mondtam, az első hónapban teljesen ingyen van, utána pedig, itt megnézzük a planeknél, a második hónaptól ugye $20 kerül, 19 dollárba. Szerintem megéri az árát, hogyha fejlesztetek, akkor a tesztelést úgymond át lehet adni másnak, más vállára lehet tenni, legyetek körültekintőek a dokumentációban, amikor feltöltitek neki, és a teszteseteket, amikor összeállítja, és utána sokkal könnyebben fogtok boldogulni, mint ahogy én belefutottam néhány bakiba, azok nem fognak nálatok előjönni. Cserébe tényleg van egy rendszer, ami képes jól letesztelni a frontendet, és ugyanígy tudtok futtatni backend tesztet is, úgyhogy szerintem érdemes kipróbálni, és érdemes használni a TestFlight szolgáltatását. Én ennyi voltam mára, nagyon köszönjük, hogy itt voltatok ismét velem. A Skool közösségben további információkat osztok meg mindenféle eszközzel kapcsolatban, és igyekszem up-to-date tartalmakat a közösséggel ott folyamatosan kommunikálni, és nagyon jó kis élet indult el, egyre több ötlet merül fel a tagoktól is, szóval látogassatok be a Skool közösségbe, csatlakozzatok hozzá, kövessétek be a csatornát, hogyha tetszenek a tartalmaim, hogy minél előbb értesüljetek arról, hogyha friss videó kerül föl. Van most jó néhány téma, amit fel akarok dolgozni, és valószínű most egy héten belül több videóval is majd ki fogok jönni, mert jó néhány dolog volt, amivel nem foglalkoztam mostanában, és abszolút megérett rá, meg érdemes lesz vele foglalkozni, szóval iratkozzatok fel a csatornára, hogy kapjatok időben értesítést, és követni tudjátok az AI újdonságokat. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, további szép napot, sziasztok!